hogy ezt elmondtad. Na, és hát a mi gyermekeink azok generációk, vagy már A-generációk, vagy milyen generáció? Most arról fogunk beszélgetni, hogy ez a mai fiatalság, meg a bezzeg az én időmben, meg ugye ezt neked ez a mondat, esküszöm, jól áll. Figyelj, dúrogtatom, dúrogtatom azokat a sablon, szalon szövegeket, amiket annó anyám is dúrogtatott nekem. Lehet, hogy ez már manapság nem így kellene csinálni. Na, mindjárt kiderül ez számunkra, ez már teljesen más generáció. Enikő generáció kutatóval fogunk erről beszélgetni. Mennyire nevelik másképp ma a gyerekeket, a szülők a Z-generációt? Jó reggelt, jó reggel. Csapjunk bele. Sziasztok! Egészen máshogy nevelik már a mai gyerekeket, a mai fiatalokat, mint korábban, a korábbi generáció tagjai. A mai 10-20 éveseknek a szülei jellemzően az X generációba tartoznak, vagyis 1979 és 65 között születtek a mai 10 éveseknek a szülei, a Z generáció szülei jellemzően, akiket nevezünk rendszerváltók nemzedékének is, mivel a rendszerváltás volt az ő fiatalkorukban, kamaszkorukban egy nagy közös élmény, megtapasztalás, illetve nevezzük őket úgynevezett kulcsos gyerekeknek is, ugyanis egy olyan első generáció voltak ők, akiknek a mindkét szülő már munkába állt, tehát kulcsot kaptak a nyakukba. Aha. Értem. Igen. És igen. Most akkor az én gyermekeim 9 és 6 évesek, ők már A-generációk? Vagy mi lesz most ők akkor? az alfa generáció tagja. Akkor azért viselkednek így. Azt hiszik, hogy ők az alfák. Vannak, igen. Aha. Na, mennyire mások amúgy a Z-generációs fiatalok? Én megmondom őszintén, elítélni senkit nem szeretnék, viszont egy nagyon picit azt látom, hogy lehet, hogy ennek a nevelési elvnek köszönhető is, hogy egy picit, mintha veszni látszik az, hogy a másikra figyeljünk, azt nem akarok megbántani senkit, Anna. Tényleg, csak hogy elveszik valahol a tisztelet. Ez lehet, hogy a mai Z-generációsokban annyira már nem jellemző, hogy tiszteljük a másikat, tiszteljük a szülőket, tiszteljük azt, amit vagyunk. Az önmagukért való kiállás erősebb szerintem ebben a generációban, de kíváncsian várjuk a véleményedet. Igen, ez nagyon fontos, ugyanis az X generációs szülők, akik egykori kulcsos gyerekek voltak, nagyon sokan úgy érezték, hogy nekik kell mindent megoldani, hogy otthon délután egyedül voltak, megmelegíteni az ebédet, vacsorát, és sokan nélkülözték a szülői figyelmet, és ezért is nevelik úgy a gyermekeiket, hogy a lehetőleg legboldogabb gyermekkort meg oda tudjanak nekik adni, biztosítani tudjanak, és itt látható az is, hogy ösztönzik őket. Nem azt mondják, hogy állj be a sorba, nem azt mondják, hogy ne légy szürke, valósítsd meg az álmaidat. Igen, tehát ott van ez a szülői attitűd is, ami a tekintély elvűtől már elment inkább egyfajta demokratikusabb nevelési elvek felé, és sokan balanszíroznak a szülők között a tekintély elvű nevelés és a ráhagyó nevelés között, nehéz megtalálni a helyes utat. Ugyanakkor ott van az Z-generációs fiatalok esetében a rendkívüli nagy kitettség az online térnek, az interkonnektivitás, a folyamatos információdömping, és a social media használatban, a videójátékokban adott az instant kielégülés, tehát a kudarcaikat nem kell késleltetni. Optimálisan be tudják állítani úgy mondjuk a pályákat, hogy sikerhez jussanak. És talán sokszor ez ad nehézséget, hogyha nem kapnak meg mindent rögtön. Itt a szülőknek nagy feladata van abban, hogy amellett, hogy igyekeznek mindent megadni számukra, figyeljenek arra is, hogy legyenek keretek, legyen felelősség, ne csak a munkavilágába találkozzanak először ezzel, illetve a családok is jóval kisebb számúak. Már kevésbé jellemző az úgynevezett kiterjesztett családmodell, amikor nagyszülők, nagynénik, nagybácsik egymás közelében élnek, és kevés lehetőséget látnak arra, példát látnak arra, hogy hogyan adják meg a tiszteletet az idősebbek számára, mint a korábbi generáció. Az iskolához való hozzáállások is más a tanuláshoz, mint akár a másik. Hát én emlékszem annól anyám, hogy papír kell, egyetem kell, főiskola kell. Ez már változott, akkor gondolom, valamilyen szinten. Abszolút megváltozott, a tudás demokratizálódott az internet elterjedésével. Mondhatjuk úgy is, hogy a tudás megszerzése ingyenessé vált számukra, és erre számtalan jó példát lehet látni azért a mai fiatalok között, még ha bezzegelünk is. Én is a Rejtélyes Z-generáció című könyvemben számtalan ilyen influencerrel is készítettem interjút, de ha csak a zenészekre gondolunk, például Billie Eilishra vagy Azáriára, elég volt nekik az internet, a YouTube, hogy feltöltsék a dalaikat, nem kellett egy komplex cég,
Tehát jóval tágasabbak a lehetőségek, könnyebben hozzáférhető a tudás, más a tudásnak az útja, és ez is okozhat nemzedéki ellentétet, mert az X a generáció fiatalkorában volt egy nagy expanziója a felsőoktatásnak, mindenki meg akarta szerezni a papírt, hogy papír legyen a kezedbe, az már ad egy biztosítékot a boldoguláshoz. A mai fiatalok máshogy látják ezt, máshonnan is meg tudják szerezni ezt a tudást, és hát még hogyha megvan a papír, akkor is folyamatosan képezniük kell magukat, hiszen a technológia folyamatosan változik. Nagyon szépen köszönjük. Igen, köszönjük Megint szépen. okosodtunk, Megint Petikém.